Hát de hol siet? Én nem egy volt. Az első kérdésem az volna, hogy mit gondol, melyik eseményen lehetnek ma többen? Én hiszek a miénkben természetesen, hiszen a békért való kiállás, az értékek megvédése az mindig hatalmas erő, és ezt láttuk otthon is, az érkezni akaró emberek számában, akaratában, abban a boldog érzésben, hogy ma itt együtt lehetünk, és szerintem az igaz mindig győz. Ez a helyzet. Úgy van hirdetve az esemény, hogy ez lesz minden idők legnagyobb békemelte. Nem lett volna jobb ezt utólag eredményt hirdetni ezzel kapcsolatban? Gyakorlatilag nincs ebben semmi gond, hiszen ez egy motiváló üzenet mindenki számára, hogy jó dolog ebben részt venni, és ahogy látom, nézzen körül, nézze meg ezeket az arcokat, tele reménységgel, tele bizakodással, fantasztikus közösség. Szerint csak az számít, hogy melyik eseményen lesznek ma többen? Dehogy is. Az számít, hogy ki mit fog üzenni, ki milyen erővel tud hazamenni, és hogy a saját közösségét hogy tudja motiválni. Itt csak ez számít igazából. Én merném vállalni a darabszámra való megmérettetést is, de itt igazából az üzenetnek lesz tartalma az, hogy hogy tudja egy-egy oldal eljuttatni a sajátjaihoz azt az üzenetet, hogy itt a mi oldalunkon nekünk itt dolgunk van, meg kell védeni azokat az értékeket, amit az elmúlt évtizedekben közös akarattal, közös erőfeszítéssel létrehoztunk. Ez egy nagyon nehéz munka volt, nagyon szép eredményekkel, és pontosan ez jogosít fel bennünket arra, hogy ezt továbbra is kell csinálni. Mit gondol, hogy áll a Fidesz mozgósítása akár a mai nap esetén is? Nézzen körül, szerintem nagyon jól, és én azt érzem, hogy ahogy közeledünk a választáshoz, egyre erősebb ez a közösség, egyre inkább elhiszi a közösség, hogy ezt a csatát mi meg fogjuk nyerni, és messze magasan átvisszük a győzelmi vonalat. Kérdezem még olyan, és javítson ki a tévedek, de azt hiszem, hogy a Fidesz listáján az 50. helyen van, ez nem tűnik egy előre befutó helynek. Mit gondolod, lesz jövőre a parlamentben? Én mindig egyénibe jutottam be a parlamentbe, sohasem szerepeltem a listán azon a helyen, ami ott lett volna elől, mert én ezt úgy tartom rendben, hogyha a közösség többségének akaratát képviselem, akkor ott legyek, ha pedig nem, akkor nem. Ez a helyzet. És én az emberek bizalmából kerültem mindig oda, az emberek akaratából kerültem oda, mint egyéni képviselő, és most is így van. Csak egyéniként szeret elsősorban bejutni. Természetesen, és hiszem is azt, hogy azt a körzetet, ahol én élek, akit képviseltem már eddig is 16 éve, vagy ahol voltam alpolgármester és polgármester plusz 8 évig, vagy önkormányzati képviselő előtte 4-ig, én azt hiszem, hogy be is fogom tudni húzni, mert az emberek ismernek, tudják, hogy a biztos választás a nagypista, mert rá mindig lehet számítani, és ez így lesz ezután is. Van B-terve, hogyha véletlen nem kerülne be? Természetesen hát az ember egy választott funkcióba mindig gondolni kell mindenre. Nekem van tisztességes Elárulja nekünk? Hát, méhész is vagyok, egyetemi oktató is vagyok, agrármérnökként azt hiszem, hogy a teljes pályos paletta nyitva van. Hogyha a Fidesz alakíthat kormányt, továbbra is miniszterként számolnának önnel? Ezt ilyenkor fölvetni a legnagyobb butaság. A dolgot akkor kell fölvetni. Szívesen maradna? Így kérdezem inkább. Ha fölkérést kap az ember, akkor természetesen feladat elől nem futamodunk meg, akkor azt a legnagyobb örömmel viszem tovább. És ugyanezt a minisztériumot? De ezek ilyen teljes hatval kezdődő kérdések, ennek értelme jelen pillanatban nincsen. A Fidesz Az attitűdjére vagyok kíváncsi, hogy elfogadná, illetve szeretnél folytatni. A Fideszben az a szokás, hogyha az ember felkérést kap, akkor eldönt, hogy igen vagy nem jelenkezünk, hanem fölkérnek bennünket. Ha ez a fölkérés érkezik, akkor én igennel fogok válaszolni. Egy legutolsó kérdés, ha ma élne Petőfi Sándor, mit gondol, fideszes vagy tiszás lenne? Én azt gondolom, hogy számára a szabadság volt a legfontosabb dolog, és amikor a két nagy tömrülés között azt kell eldönteni, hogy lemondunk egy kicsi szuverenitásról, ugye a Tiszánál, vagy mi pedig azt mondjuk, hogy szó se lehet róla, egy ottányit nem engedünk a magyar szabadságból, akkor nem lehet kérdés, hogy Petőfi a mi oldalunkon van. Köszönöm szépen.